Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket. Köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról résztvevőket is. Én Farkas Névet vagyok, mi vagyunk a PPH egyik 10-es szintű igazgatóházas párja. Én Farkas Tibor vagyok, én is szeretettel köszöntöm Önöket. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy a PPH vezetői közül ma mi lehetünk a házigazdák. Nagyon örülünk, hogy megtiszteltek minket jelenlétükkel. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Sőt, nálunk mindenki tegezi egymást kortól és nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom gyógyszertári asszisztens volt, mára viszont a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységem. Polcsalma településen élünk, a családi helyzetünk házas. A PPH előtt foglalkozásom informatikus volt, mára viszont a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységem. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mestercoach és boldogság specialista, a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Mesterünk 37 éve foglalkozik emberekkel, 33 éve van saját szervezési csapata. 31 éve hozta létre a PPA közösséget. Nagyon érdemes odafigyelni, főleg arra a tanításaira, amit a jövővel kapcsolatban mond, ugyanis azok mindig úgy szoktak bekövetkezni. Az előadónk egy olyan mester, akinek a tudása, képességei és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy miben egyedülálló még a mi mesterünk, arra jutunk, hogy az egyetlen személy, akinek a vezetésével 4 különböző területen ért el egy szervezet piacvezető pozíciót úgy, hogy azoktól 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység. Mesterünk az egyetlen tanító a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Élő emberként ő az, aki élet és emberismeretet, továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Egyedülállóan, közvetlen égi forrásból tanítja az embereket. Neki van a legrészletesebb információja a bolygó szinten legkésőbb 2035-re létrejövő elnyomásmentes szeretett korszakról, az aranykorról. Mesterünk életküldetése az emberek lelki fejlődésének olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek a szeretett korba, az aranykorba. Szeretném megkérni, hogy jöjjön és tartsa meg a mai képzésünket, mesterünk, a szervezetünk alapítója és vezetője, Szedlecsik Miklós, mestercoach. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Nem vagytok? És mi baj van a jelenlegi világgal? Micsoda? Rossz fele halad, azon kívül? Micsoda? Kifordult? Egyre több a korlátozás? Sok a buta ember? Káosz. Mi van a saját életünkkel? Ja, hogy nem akarják, hogy az emberek a saját életüket éljék? Meg akarják mondani nekik, hogy milyen életet éljenek? Tudatlanság. Egy érdekes világban élünk, mert ha megnézed, kétféle irányzat párhuzamosan működik, tehát ilyen társadalmi forma akkor volt, amikor szétesett egy nagy birodalom. Hát ugye a római birodalomról beszélek, tehát amikor ugye előtte ugye volt demokrácia, azt utána egy ilyen diktatórikus, liberalista működés alakult ki, mint ami most jelenleg is elkezdett kialakulni. Tehát egyszer ilyen
diktatórikus, meg liberalizmus is. Tehát ugye mi a liberalista? Tehát ugye az a liberalista, hogy az erkölcs a liberalista, tehát az erkölcs. Tehát az erkölcsöt liberalizálták, ugyanúgy, mint a Római Birodalomban, akkor is ez volt, hogy az erkölcsöt liberalizálták. És ugye előtte sokkal szigorúbb erkölcsök voltak. És mi, ami diktatóra felé hajlik, hogy meg akarják mondani, hogy az emberek mit csináljanak, mit tehetnek és mit nem tehetnek, de nyilván nem az etika, tehát a tisztesség, becsület terén, hanem ahogy nekik jó, a hatalomnak ahogy jó. Tehát ugye a diktatúrában megnézitek, akkor ott nem az ember van figyelembe véve, hanem az elitnek az érdekei, tehát a hatalmi elitnek az érdekei vannak figyelembe véve, ami azt jelenti, hogy ugye az a diktatúra, amikor a hatalmi elit érdekeit ráerőszakolják a népre, és ugye a liberalizmus pedig azt jelenteni, hogy mindent szabad, meg mindent lehet. Na most itt az erkölcs terén történt a liberalizmus, csak az a baj, hogyha az erkölcsöt lazítják, tehát elkezd liberalizmus felé menni az erkölcs, akkor azzal a tisztesség és a becsület is csorbul. Tehát, hogyha elveszítik az emberek az erkölcsösséget, akkor elveszítik a tisztességüket, meg a becsületességüket is. Tehát, ha megnézitek, egyre inkább engedélyezik azt, hogy az emberek, már drogozzanak is, stb. Tehát ezen a téren ugye elindult egy liberalista szemlélet, a másik oldal meg, hogy diktatúra, hogy megmondják, hogy az emberek mit tegyenek, vagy mit ne tegyenek, tehát gyakorlatilag egy elég érdekes működés van, ami azt jelenti, hogy így már estek szét birodalmak, és a történelem ismétli önmagát. Tehát attól nem kell tartani, hogy globalizmus lesz. Jó? Tehát attól nem kell tartani. Tehát ezen a bolygón nem lesz globalizmus. Jó? Tehát nem lesz. Ami azt jelenti, hogy nem lesz olyan, hogy egy hatalom irányítja az egész bolygót. Jó? Tehát úgy értve, hogy földi hatalom. Jó? Tehát földi hatalom. Tehát nem lesz ilyen. Tehát ugye mivel a világ urai nem egységesek, ezáltal soha nem fognak megegyezni abban, hogy ki legyen az első számú hatalomban lévő. Jó? Tehát itt ugye az egész utolsó pár száz év arról szólt, hogy az elit, a hatalomban lévő elit háborúzik egymással. Tehát most olvastam ezelőtt, vagy lassan két héttel azt a hírt, hogy 4 napon belül Izraelt megtámadja Irán. Mondtam, ez úgyse lesz így. Azóta folyamatosan azt lehet olvasni, hogy Irán meg fogja támadni Izrael. Dehogy fogja megtámadni. Tehát neki nem érdeke egy ilyen háború. Jó, nem érdekük. De a sajtó az folyamatosan erről cikkezik. Most, hogy az videón van az a cikk, vagy leírták most ez, ebből a szempontból a részletkérdés. Tehát ez ugyanolyan, ez az Izrael-Irán háború, ez ugyanolyan kérdés, mint hogy ha az oroszok győznek Ukrajnába, akkor nem állnak meg Ukrajnába, hanem majd háborúznak tovább nyugat felé.
ugyanolyan hülyeség. Ugyanolyan hülyeség, mint azt mondják, hogy egy hajszálon múlik, hogy mikor robban ki a harmadik világháború. Ez is hülyeség. Jó? Tehát ezt felejtsük el ezeket a dolgokat, mert ilyenek nem lesznek. Jó? Tehát itt az embereket ijeszgetik azért, hogy féljenek, de egy kicsit is valaki logikusan képes gondolkodni, akkor rájön arra, hogy az embereknek, a hatalomban lévő embereknek mik az érdekük, mik nem az érdekük. Tehát egy olyan világban, ahol tehát atomfegyverek vannak, ott nem tud lenni világháború. Ott nem tud lenni olyan, hogy tudom én, atomhatalmak azok mondjuk egymással, csak egymással háborúzzanak. Tehát ilyen nem lesz, nem volt, de nem is lesz ilyen, tehát ilyenektől nem kell tartani. Tehát ezt csak azért mondom, hogy nem kell ebben a kérdésben nyugtalannak lenni. Tehát attól sem kell tartani, hogy itt ezen a bolygón globalizmus lesz. Jó? Tehát nem lesz globalizmus. Tehát a hatalom az úgy működik, tehát ezt át kellene látni, hogyha globalista egy olyan diktatúra lenne a Földön, ami az egész bolygót irányítja, egy diktatúra, akkor eleve avval kezdeni, az az egy diktátor, vagy az a diktátor család, hogy az összes többit, aki hozzásegítette a hatalomhoz, az első dolga lenne, hogy kiírtsa. Tehát megnézik a történelmet, az emberek, ez mindenütt így történt. Magyarországon is így történt. Ha megnézed, hogy hatalomra került a kommunista párt, ugye annak idején a háború után, és a kommunistákat nyírták. Tehát akik segítették azt kommunistaként, hogy hatalomra kerüljön a kommunista párt, akkor a Rákosi kiirtotta azokat, akik gyakorlatilag esélyesek voltak arra, hogy helyette a pártelnök legyen, mit tudom én, Szakasics Árpád, stb. Jó? Tehát ami azt jelenti, hogy mindenütt ugyanezt csinálta, megnézitek, Lenin ugyanezt csinálta, ha megnézitek, Sztálin ugyanezt csinálta, mindegyik diktátor azt csinálta, hogy a társait első dolga volt, mikor hatalomra került, hogy a társait azt likvidálta. Miért? Mert a társak, azok társak, ami azt jelenti, hogy ez olyan, mint a cégben az egyenrangú társak. Ha egyenrangú társak vannak egy cégben, nyírják egymást. Oké? Miért? Hogy ki legyen az első a cégben. Na most ezt gondold végig, ha kicsiben így működik, akkor ez nagyban is. Miért? Tehát a hatalom az úgy működik, hogy az felelősséggel jár. És vannak olyan emberek, akik a felelősséget kicsit másként értelmezik, mint kellene. Ami azt jelenti, hogy leviszi a hangulatukat. Tehát a felelősség leviszi a hangulatot. Na most, ha egy embernek leviszi valami a hangulatát tartósan, akkor elkezd úgy működni, hogy bekapcsol a reaktív elme. A reaktív elme, ha bekapcsol, tehát a bal agyféltek, az ösztönök. Az ösztönökben pedig ott vannak az állati ösztönök. Tehát igenis tudni kell azt, hogy az emberben, tehát az ember félig Isten, és félig állat. Ez van. Ezért vagyunk emberek. Tehát van egy isteni részünk,
a tudatunk, és van egy állati részünk, az pedig az ösztöneink. És ha egy ember rossz hangulatú, akkor a tudata nem működik, nem kell nagyon rossz hangulatúnak lenni. Elég, ha rossz indulatú, ellenséges. Tehát így nyíltan ellenséges, rossz indulatú. Tehát ez nem olyan rossz hangulat, mint mondjuk egy bánatos, vagy egy félelemben lévő, vagy esetleg egy gyűlölködő, vagy haragos, közel nem olyan rossz hangulat. Tehát ez azt jelenti, hogy valakinek lemegy a hangulat, akkor bekapcsolnak az állati ösztönök. Az állati ösztönöket meg, ha megnézed, hogy működik. Az állati ösztön úgy működik, hogy nincs három vezér, egy vezér van. Érted? Állatoknál te nem látsz olyat, hogy az állatoknál három vezér lenne, vagy négy, vagy öt, vagy hat, vagy tíz. Nincs ilyen. Egy van. Oké? És az van, aki legyőzi a többi. Tehát mit csinál az, akinél a hatalom van, az legyőzi a többit, úgyhogy kinyírja. Világos? Az állatok általában nem nyírják ki egymást, legfeljebb elűzik, de az emberek azok kinyírják egymást. És a saját társaikat kinyírják. Oké? Tehát ezt át kellene látni mindenkinek a világon, aki most hatalomban van, és arra törekszik, hogy legyen egy hatalom ezen a földön, te leszel az első áldozat. Jó? Tolod az ilyen emberek szekerét, te leszel az első áldozat, aki ki lesz nyírva. Oké? Te még olyat nem láttál, hogy jó hangulatú diktátor? Nem létezik, nem is létezett soha a Földön olyan, hogy jó hangulatú diktátor. Ezért minden diktátor, megnézed a Római Birodalomba is, történelmi tanulmányok. Nagyon egyszerű, megnézed, minden diktátor a társait kinyírta. Mind az összes, a Római Birodalomban is. Bármelyen birodalomban vagy országban, ahol diktátorok voltak, ott a saját társait kinyírta, azokat, akik hatalomra segítették, a társaikat. És elsősorban, ha megnézzük ugye a Földön, például, mit tudom én, ma a Föld az 13 család között van felosztva. Na most, ez azt jelenti, hogyha ez a 13 család akarna létrehozni mondjuk egy Földön egy családból álló diktatúrát, akkor az azt jelenti, hogy a 12 családot ki kell nyírni. Oké? És mondjuk segítenék egymást, összefognának ez a 13 család, hogy valamelyik majd hatalomra kerülne. A hatalomra kerülő az az összes többit kinyírná. Jó? Miért? Mert félne attól, hogy bármikor átveszi egy másik hatalmat. Világos ez? Mint az állatoknál pontosan. Mit csinálnak az állatok? Az állatok általában nem kinyírják, hanem elzavarják. Ugye azokat, akik pályáznak az ő hatalmukra. Jó? Hát itt nem, már nem divat a száműzés, mint régen. Miért? Mert már olyan közlekedési eszközök vannak, hogy onnan hazajönnek. Érted? Tehát ennyi. Tehát nézd meg, az utolsó ilyen száműzőt volt Napóleon. Ugye száműzték, erre visszajött. Gondold végig, miért? Mert vissza tudott jönni a szigetről. Mert már volt olyan közlekedési eszköz, amivel vissza tudott jönni. Érted? Na most azóta, Napóleon óta gyakorlatilag nem igazán van száműzés. Mert annak az a problematikája, ahol száműzés volt, valamilyen ellenlábast száműztek, azok mind visszajöttek, érted? Volt még azután is, csak kevésbé híres, mint Napóleon, akikkel ugyanezt csinálták, hogy száműzték. Igen ám, de visszajöttek. És hát ezért sokkal biztosabb módszer az, hogyha kinyírják őket, és nem száműzik.
Jó? Tehát ezért ugye lehet számítani erre, hogyha ilyen törekvés történne a világban, hogy összefognának a családok, vagy összefognának a politikusok, vagy a gazdag emberek azért, hogy egyeduralkodás legyen ezen a bolygón, akkor jó, ha tudjátok, hogy ti lesztek az első áldozatok. Nem a nép, hanem ti. Jó? Csak hogy tiszta és világos legyen. Úgyhogy én a helyetekben nem törekednék ilyenre, az biztos, mert a franc akarna lenni áldozat. Jó? Úgyhogy nagyon egyszerű ez az egész, úgyhogy jó, az ember tisztában van ilyen dolgokkal, úgyhogy valószínűleg, illetve azt mondanám, hogy a valószínűsége annak, hogy itt legyen egy egyeduralkodó diktatúra az egész bolygón, nagyon közel van a nullához, jó? Tehát gyakorlatilag esélytelen, jó? Mondjuk annyi esélye sincs, mint egy lottó ötösnek. Oké? Szóval, lényeg az, hogy egy érdekes világban élünk, ahol nagyon érdekes, abból a szempontból is, hogy a tudatlanok, azok ilyen furcsán működnek. Én ha tudatlan lennék, akkor azt csinálnám, hogy nem adnám közre, hogy milyen hülye vagyok. De egy olyan világban élünk, hogy a tudatlanok közre adják, hogy milyen hülyék, érted? Még dicsekednek azzal, hogy milyen hülyék. Hát én a helyükben meghúznám magamat, mert hát ha valaki ilyen tudatlan buta, érted, akkor nem kellene avval kérkedni, hogy ő milyen tudatlan buta. És miért? Mert ez ma a bolygón általános, az ilyen hozzászólók, tudod? Hozzászólók terén. Tehát ilyen totál általános. Mindenütt az egész bolygón. Tehát valaki az átlagnál eredményesebb vagy okosabb, akkor rögtön jönnek a hülyék, és akkor megpróbálják elmagyarázni, hogy az az okos, az nem is annyira okos, vagy az az eredményes, az nem is annyira eredményes, vagy valamit kitalálnak, hogy magukat fölé emeljék az eredményes és okos emberek fölé. Érted? De olyan ökörségekkel, a bizonyára tapasztalt mindenki ilyet, olyan ökörségekkel, érted, hogy valami brutál. Tehát egyszerűen egy olyan világban élünk, ahol a hülye az kérkedik azzal, hogy hülye. Érted? Az okosok meg általában hallgatnak, de a hülyék azok kérkednek azzal, hogy milyen hülyék. Nem tudom, tapasztaltátok-e? Mert ugye mindenki, aki valamilyen eredményt elért már életében, az találkozott ilyen dolgokkal, hogy a hülyék azok kérkednek azzal, hogy ők milyen hülyék. De szó szerint, mert egy mondat értelmes dolgot nem tudnak leírni, vagy mondani, érted? Nem tudnak. Csak fröcsögni tudnak, érted? Fröcsög belőlük a hülyeség. És ez csak úgy eszembe jutott, hogy hát szép világunk van, tudjátok, szép világ. De hát ugye van egy ilyen, hogy mit tudom én, mondjuk valaki térdre esik, vagy a sportban is van olyan, hogy vesztésre áll, tudod, akkor onnan szép fölállni. Tehát ami azt jelenti, hogy hát nem állunk vesztésre, hála Istennek, nem estünk térdre, tehát itt nem erről szól a történet, csak azért beszélek erről, hogy tiszta és világos legyen, hogy milyen egy világot élünk. És akkor ma szó volt arról,
hogy, mert ugye itt volt egy egész napos képzésünk, szó volt arról, hogy mennyire fontos, hogy az ember tudja, hogy mi a küldetése. Mert igazából, ha az ember nem tudja, mi a küldetése, akkor nem tudja, hogy mi az életének az értelme. És egy ember nem tudja, mi az életének az értelme, akkor mi a manóért él? Ja, hogy mert kitalálják neki, hogy mi az életének az értelme, tehát neki kitalálják mások, és akkor, ugye itt van a tudatlanság, más kitalálja, hogy ő neki mi lehet az életének az értelme, és akkor ő annak alapján megpróbálja élni az életét. Ha megnézed, mondjuk 10-ből 9 ember így él. 10-ből 9 ember. Hogy más kitalálja helyette, hogy mi az életének az értelme, és akkor ő éli annak alapján az életét, amit kitalált más helyette. És akkor ugye mondhatná az, aki így éli az életét, az a 10 emberből 9, hát de honnan szedné ő, hogy mi az élete értelme? Na most, ez olyan, mint hogy valakiknek írtam, csak egy annyit, hogy ugye egyik előadásomban beszéltem arról, hogy ha vannak energiák, nem egyik sok előadásomban, díjmentesben is, hogy vannak energiák, és vannak negatív, meg pozitív energiák. És hát beszéltem arról is, hogy vannak olyan dolgok, aminek negatív az energiája, vannak, aminek pozitív az energiája. És ugye ezek mérhetők, hogy minek pozitív az energiája, minek negatív az energiája, és tudjuk jól, aki ezt valaki tudja, azok tudják, akik ezzel foglalkoztak, hogy például a kineziológiában, nem tudom, ez valakinek mond-e valamit, a kineziológia az egy szakma is, meg egy tudomány is egyben. Jó, tehát ami azt jelenti, hogy az energiákkal foglalkozó olyan tudomány, ami az izom energia, tehát az izom teszten keresztül, az izmon keresztül meg tudja mutatni, hogy valaminek milyen energiája van. Ami azt jelenti, hogy megmutatja az egyén számára, hogy az a valami, amit tudni kell, hogy milyen energiája van, vagy tudni kellene, hogy milyen energiája van, az gyengít-e téged, vagy erősít. Ha pozitív az energiája, akkor erősít. Ha negatív az energiája, akkor gyengít. Ha kicsit negatív az energiája, kicsit gyengít. Ha nagyon negatív az energiája, nagyon gyengít. És fordítva is, ha kicsit pozitív az energiája, akkor kicsit erősít rajtad. Ha nagyon pozitív az energiája, akkor nagyon erősít téged. Hát ez olyan, mint a jó hír az. Az erősít téged, a rossz hír meg lelomboz. Ilyen egyszerű. Tehát mindennek van energiája, és mindenről a kineziológiával mérhető, de nem csak kineziológiával mérhető, hanem gépekkel is mérhető. De az ember az nem egy gép, és az magán az emberen mérhető, hogy az a valami, az erősít téged, vagy gyengít téged. Még a ruhádról is mérhető az, hogy erősít, vagy nem erősít, érted, vagy gyengít. Szóval minden, az otthonod erősít-e, vagy gyengít, tehát minden mérhető. És ez egy szakma, ez egy szakterület, ez egy tudomány. Aki ezzel foglalkozik, az ehhez a területhez ért, aki nem foglalkozik, az meg nyilvánvalóan nem ért hozzá. Ez olyan, mint hogyha te sose tanultad az autószerelést, akkor te nem értesz hozzá. Ha tanultad és gyakoroltad is az autószerelést, akkor valószínűleg értesz hozzá. Tehát ez ugyanígy működik mindenben. És akkor olyanok, akiknek halvány lila dunsztjuk nincs avval kapcsolatban, hogy működnek ezek a dolgok, mert életében azt se tudja, mi az, hogy kineziológia, érted? És lehet, hogy életében nem is hallotta, vagy hallotta ezt a kifejezést, de életében nem hallotta azt, hogy az igazából mi.
és onnantól kezdve ő azt képzeli, hogy ilyen nem, ez egy nem létező dolog. Tehát tudod jól, hogy az ember úgy működik, ha valamiről halvány lila dunsztod nincs, akkor arról azt gondolod, hogy az nincs. Minden ember így működik valamilyen szinten. Ha az ember valamiről életben nem hallott, akkor azt gondolja, hogy az nincs addig, míg nem folytat arról a dologról valamilyen szintű információgyűjtést. Ezt néha úgy szokták mondani, hogy tanulás. Szóval lényeg az, hogy információgyűjtés. És akkor lehet, hogy azt mondja, hogy jé, ez a dolog ezt és ezt tudja, akkor jó, akkor most már akkor nem egy nem létező dologról van szó, hanem egy létező dologról van szó. Akkor úgy látszik, egy ilyen dolog létezik. De képzeld, ezek a hülyék, de szó szerint azért mondom, hogy hülyék, mert olyan buták, mint az ember hátsó fele, tudod? Szóval lényeg az, hogy ezek azt gondolják, hogy ilyen nincs. És akkor egyszer az egyik videómban beszéltem arról, hogy tudjátok, a vonalkód, a negatív energia. De ugye miért negatív energia? Mert a halott indiánokat így számolták. Jó? És ezt mérhető, simán mérhető kinezőlöge tesztel. Egy vonalkodra rákod az ujjad, így a hüvelykújjad. Oké? Okay? És vagy fogod és ide teszed a tenyeredhez a vonalkódot, és onnantól kezdve meg lehet mérni, hogy mielőtt rátetted volna az ujjadat vagy a tenyeredet a vonalkódra, megmérte volna a kineziológus, vagy a kineziológiához értő személy megmérte volna az izomerődet, mondjuk a karodon. Jó? És utána, amikor a vonalkódot oda teszed az ujjadra vagy a tenyeredre, akkor megméri az izomerődet, és rögtön kiderülne, hogy gyengébb vagy. Abban a pillanatban. Érted? Ugyanúgy megtörténik a teszt, és te sokkal gyengébb vagy. Nem kicsivel vagy gyengébb, sokkal gyengébb. Mindenre meg lehet nézni. Leveszed, mit tudom én, az ingedet, érted? Vagy mielőtt fölveszed az ingedet, meg lehet nézni, hogy az inged téged erősít-e vagy sem, azáltal, hogy megfogod az ingedet. Mivel mosószerrel mostad, tudti, hogy gyengít. Jó? Maradjunk ennyibe. Szóval mindennek van valamilyen energiája. Nyilván vannak semleges, mondjuk ez az asztallap, a semleges energia. Az nem mutatnak ki semmit attól, hogy megfogod az asztallapot. De olyan dolgok, ami például vegyszer, vagy amihez halál kötődik, például mondok, a horogkereszt, az régen ugyanezen az elven, az erősítette az energiát az embereknél, ezért kezdte használni Hitler. Oké? Okay? Tehát gondold végig, a Földön országvezetők használták ilyen tudást, használtak ilyen tudást évezredek óta, de a pornépben lévő tudatlan barmok, azok azt mondják, hogy ilyen nincs. Érted? Azért, mert ő soha életben nem tanulmányozta a történelmet sem, meg az ilyenfajta működést. Érted? Mert a történelmet, mondjuk Hitler működését tanulmányozta volna egy picit is, érdekelte volna a történelem, akkor rögtön tudta volna, hogy az egy pozitív energia volt a horogkereszt. És ő azért használta a horogkeresztet, mert igen magas erejű pozitív energiával rendelkezett. Maga a horogkereszt. Na, szóval ő használta a Hitler és csapata a horogkeresztet. Nyilván nem Hitler tudott mindent, hanem volt neki olyan szakértője, aki ezzel foglalkozott, ilyen második, harmadik ember volt a birodalomban, ugye a hitleri birodalomban, és lényeg az, hogy de a Hitler munkássága, most egy horogkeresztnek megnézed az energiát, hol negatív. Tehát maga Hitler működése
a Horogkereszt energiáját negatívvá tette. Nem a Hitler működése, hanem a nácizmus működése tette természetesen negatívvá. Most megnézed, bárki megnézné a Horogkeresztnek az energiáját, ugyanezzel a módszerrel azt látná, hogy az illetőket gyengíti a Horogkereszt. Világos? Tehát ami azt jelenti, hogyha mondjuk valamihez sok negatív esemény kapcsolódik, hát az emberek halála az elég negatív esemény, főleg mondtam 10 milliók halála azon meg aztán elég brutál negatív eredmény, tehát ami azt jelenti, hogy az emberek működése és az, hogy mi történt avval a dologgal, az, vagy honnan származik az a dolog, az nagy mértékben befolyásolja annak az energiáját. Tehát ezáltal a Horogkereszt az most egy nagyon negatív szimbólum ahhoz képest, hogy mennyire pozitív szimbólum volt, pedig évezredeken keresztül pozitív szimbólum volt, és úgy, hogy Hitler megkerestette a legpozitívabb szimbólumot. Érted? Tehát a Horogkereszt az a Földön az egyik legpozitívabb szimbólum volt. És most az egyik legnegatívabb szimbólum lett azáltal, hogy milliók haltak meg amiatt, amit Hitler művelt. Na most akkor nézzük meg, ugyanez volt a vonalkóddal, hogy mivel az indiánokat ilyen kód alapján számogatták, a halott indiánokat, tehát a halott indiánokat, hát ezért nyilván ennek a megoldásait használták itt a különböző termékeken, milyen jó lehet vele számogatni, de tényleg, hát ott olvassa a gép. És ezáltal az negatív energia. És ugye... azt is ugye a kineziológusok tudják, hogy ilyen esetben azt az energiát, ha áthúzza az ember egy vonalra, akkor onnantól kezdve a maga az energia az semlegesítve van, tehát az megszűnik ez a negatív energia, vagy leveszed a címkét, akkor nyilván már az üvegeden nincs, levittem az üvegemet, azon sincs címke. Tehát, hogyha az ember mondjuk üdítőt iszik, és van rajta vonalkód, akkor első dolgodnak az kellene lenni, hogy leszeded róla a címkét, hogy utána már ne igyad, még mielőtt egy kortyot is innál, leszeded róla a címkét, hogy az a negatív energia az ne maradjon benne az üvegbe. Világos ez? Na, mindegy. Na, és akkor ilyen dolgokról beszéltem, és akkor így próbálták ezt így kifigurázni, érted? Hülye tudatlan emberek, én meg megírtam, hogy nem kéne avval kérkedni, hogy valaki ilyen tudatlan. Persze, meg leírtam azt is, hogy a kineziológia az egy szakma, és egyben egy tudomány is, amely ilyen dolgokkal foglalkozik, hogy leírtam, hogy milyen dolgokkal foglalkozik, tehát válaszoltam nekik a hülyeségükre. Jó, csak azért, hogy tiszta és világos legyen ez a kérdés. Na, hát azért mondom, hogy egy olyan világot élünk, most képzeljétek el, hogy a hülyék azok kérkednek azzal, hogy hülyék. Hát, agyament. De ez is a liberalizmus része, mert régen a hülyék azok meghúzták magukat, tudod? Tehát nem kérkedtek azzal, hogy hülyék. Jó, és ha megsértődnél azon, hogy hülyének neveztelek, akkor ugye, ha megnézed, mit jelent a hülye, azt jelenti, hogy buta, tudatlan. Jó, de most lehet, hogy szebb lett volna, azt mondtam volna rólad, hogy buta, tudatlan. De egyszerűbb azt kimondani, hogy hülye. Ja? Na most, ugye vannak emberek, például, mit tudom én most, hát egy ilyen 5 percnyi részletet láttam egy ilyen riportműsorból, ahol a Rákóczi Ferenccel készített, hát ott aludt ennél a, milyen Péter? Hajdú Péternél ott aludt, de csak ilyen 5 percet láttunk a Mariannal belőle, és pont arról beszélt, hogy
Tehát nem magam miatt, vagy nem emiatt jutott eszembe, hanem pont emiatt, a műsor miatt jutott eszembe ez. Tehát a Rákóczi Ferenc, ugye azt tudjátok, ez a bemondó. A Rádió 1-nek a reggeli bemondója. És ugye onnan legismertebb. Tehát vele készített riportot, és akkor úgy beszélgettek. Csak mondom egy 5 percet, csak, de milyen véletlen. Pont arról volt szó, hogy ő neki van egy ilyen étterme, kocsmája, valami ilyesmi, ami jól menő. Tehát jól menő, és hát ugye van weboldala is természetesen, és hát hogy milyen kommenteket engednek meg emberek maguknak, tudod? És akkor ezen ugye egy kicsit ki volt akadva ez a Rákóczi Ferenc, hogy a kommenteket milyeneket. Tehát most gondold végig, ő is megcsinálta azt, hogy felépített egy eredményes embert, ugye saját magát eredményesítette, és a sok hülye eredménytelen meg kommentel, érted? Aki örül, hogy kitalál a WC-re, érted? Na, annyi esze van, hogy addig van esze, hogy kitalál a WC-re, érted? És azok kommentelnek. Érted? Olyan emberek, hogy annyi esze van, hogy épp a WC-re kitalál. És ezek kommentelnek. Olyan embereket, akik fölépítették saját magukat, meg a saját karrierjüket. Tehát, hogy ezer milliószor értékesebb ember, mint ő, érted? Aki életében többre nem volt képes, mint hogy kitalál a WC-re. Érted? Szóval biztos, hogy sok kommentelőnek megint nem fog tetszeni majd az előadásom, mert ugye azoknak nem tetszik, akiknél talál, tudod a dolog. Tehát ha te nagyon hülye vagy, akkor majd ezt meg fogod kommentelni, tudom. Mert nálad ez nagyon talál, hogy te nagyon hülye vagy. És akkor fogsz írni is, persze, természetesen. Hogy ez a szedlacsik ilyen, meg ez a szedlacsik olyan. De hát tudom, hogy talál, tehát ő, aki ilyeneket ír, arról tudom, hogy te tényleg nagyon hülye vagy, mert ugye fáj neked, mert talál. Szóval, de hát még ez sem fogja vissza őket, tehát még annyira hülyék, érted, hogy valami talál, és még azt se fogja vissza, hogy hallja, hogy... Tehát szó szerint, hogy nekik az kéne, hogy tudod így körbe egy olyan táblát írni, hogy még oldalról is lássák, hogy ő milyen hülye. Tudod, hogy ne csak előről, meg hátorról, vagy esetleg repülőről néznék, vagy helikopterrel, ugye akkor feje tetejére is ki lenne írva, hogy hülye vagyok. Érted? Tehát, hogy úgy jó messziről mindenki, amerre csak megfordul, mindenki lássa, hogy milyen hülye. Szóval, érdekes világban vagyunk, mert tényleg a régen az ilyen hülyék, azok elbújtak a sarokba, tudod? És nem bújtak elő, hogy gyerekek, itt vagyok, nézzétek, milyen hülye vagyok. Szóval, úgyhogy elég érdekes világunk van, nem tudom, nem látjátok, hogy van dolgunk nekünk itt? Ebben a világban. Tehát, ugye, aki egy másabb, tehát én nekem sose jutott eszembe, hogy életemben valakivel szemben egy szó negatív kommentet írjak. Soha életbe, érted? Vagy valakinek a munkásságával szembe. Még akkor se, hogyha negatív volt a munkássága. Írjak, tehát egyszerűen nem vettem rá a fáradtságot, érted? Hogy egy szót is negatívan kommenteljek. Tehát, de vannak akiknek ez a szórakozásuk, tudod? Tehát ez a szórakozásuk, hogy negatív kommenteket írnak. Én egyébként az ilyeneket egyszerűbben megoldottam.
Nem tudom, hogy a Ferenc, Rákóczi Ferenc hogy oldotta meg. Én úgy oldottam meg, hogy a kommenteket én előtte tudom, ha akarom. Tudom elolvasni és engedni vagy nem engedni. Tehát magától a kommentek nem jelenhetnek meg. Jó? Tehát eleve ezért. A franc kíváncsi erre a sok hülyére. Jó, szóval, de hát ezt szoktuk is mondani, nem? Nem azt szoktuk mondani, hogy a franc kíváncsi erre sok butára vagy tudatlanra, hanem a franc kíváncsi erre a sok hülyére. Szóval nézzük meg akkor, hogy mit csinálunk. Tehát ugye ez nem negatív gondolatok voltak, hanem ezek a tények. Tehát ugye én is megnézem, mondjuk ha szeretnék kirakni pozitív kommenteket, mert ugye sok pozitív komment is van, hát legalább a fele az negatív, ha nem több. Tehát sokkal kevesebb az olyan ember, aki pozitív kommentet ír, mint aki negatívat, mert a pozitív, tehát a pozitív emberek, azok még a sok esetben, beleértve természetesen magamat is, a pozitív kommentre is sajnálja az időt. Oké? Na szóval, na nézzük meg, hogy igazából mit is csinálunk, jó? Ja, ott van, igen. Rendszeresen tartunk ember és életjobbító képzéseket. Na most, ha erre ez valakinek nem tetszik, akkor azt mondom, hogy csessze meg. A jó édes tudod kiét. Ennyi. Szóval. Tehát miért? Hát, hogy eszesebbek legyenek az emberek. Jó? Hát kiknek nem tetszik? Barátom, akkor elmondanám neked, aki ugye annyira hülye vagy, mint a sötét éjszaka. Elmondanám neked azt, hogy az nem akarja, hogy az emberek eszesebbek legyenek, aki elnyomó. Oké. Tehát te egy rohadt, büdös elnyomó vagy. Ilyen egyszerű. Oké. És ezt dolgozd föl. Oké. Ha tudod. Jó? Tehát mindenki a bolygón, aki az emberek eszesedését kritizálja, gátolja, érted? Az egy rohadt, büdös elnyomó. Oké? Maradjunk ennyibe. Ha ez neked most nem tetszik, nagyon nem tetszik, magadra vetted, akkor találd. Akkor te az vagy. Oké? Na most. Tehát akinek ez nem jelent gondot, hogy eszesebbé teszi, tenni az embereket, az nem elnyomó. Oké? Nézzük tovább. Tehát, ősi jóslat, amit be kell váltanunk, beváltottuk, újjá születik a tudás népe, amelynek a Kárpát-medencében kell újjászületni. És ami miatt még mindig a magyar a legnépesebb a Kárpát-medencében, még mindig, már sokat tesznek azért, hogy ne az legyen a legnépesebb, már 100 éve tesznek azért sokat, hogy ne az legyen a legnépesebb nép a Kárpát-medencében. Hát bizony, újjá kell születni a tudás népének, mert a magyar az a tudás népe volt. Oké? Most nem foglalkozok azzal, hogy mikor, erről nemrég beszéltem. Nézd meg egy előbbi videót. Tehát itt nem arról szól a történet, hogy akarsz-e itt vagy máshol tanulni, vagy sem.
hanem arról szól, hogy eszessé kell tenni az embereket, hogy létrejöhessen a jobb emberek által egy szeretett bolygó, és azt csak velünk tudod megcsinálni, ez a pekhet. Komolyan! Mert ez máshol, mással, más vezetés alatt nem fogod tudni megcsinálni. Oké? Csak itt nálunk. Ez van, ezt kell szeretni. Na most, ha te neked nem tetszik ez a szókimondó stílus, akkor de szeretnél eszesedni, akkor nézd meg egy képzésünket. És képzeld el, ott a Szedlacsik, azok közül a Miklós, képes arra, hogy teljesen más stílusban adjon elő. Képzeld el? Na erre varr gombot. Ahol nem beszél ilyeneket. Képzeld el? Nem beszél ilyen stílusban sem. Na, ez mit szólsz? Képzeld, ez a fránya Szedlacsik közül a Miklós képes ilyenre. Erre varjál gombot. Csak tudod, miért kell nekem ilyen stílust képviselni? Hogy végre a szemed, amit lecsuktak, itt középen, amiben te nem hiszel, az felnyíljon. Érted? És elkezd tanulni azért, hogy a képességeidet fel tudják benned ébreszteni. Érted? Azokat a szunnyadó képességeidet, az, amelyeket kaptál születésedtől, ami az emberek jobbításáért van szunnyadó félben benned. És ezeket a képességeid úgy kezdődik, hogy akkor nyílnak meg, hogyha felnyílik a szemed. Mert addig, ameddig a fogyasztói társadalomnak a indítatása alapján működsz, addig neked ez a szemed le van csukva. És amíg nem kezded el átlátni, hogy hogy működik ez a jelenlegi világunk, és benne természetesen az emberek, a jelenlegi emberek, nem a jövőbeni, nem a múltbéli, a jelenbéli emberek hogy működnek, addig, míg ezt nem kezded el átlátni, akkor addig azt gondolod, hogy az a természetes, ami most van. Azt gondolod, hogy nincs olyan, hogy harmadik szem. Tehát a harmadik szem az nem úgy működik, mint a másik kettő, hanem amikor az ember a harmadik szeme fölnyílik, na akkor nyílik föl az az érdeklődés, hogy mi van amögött, amit nem látok, amit nem tudok megfogni, amit nem tudok megszagolni, megízlelni, látni, hallani. Érted? Tehát mi van a dolgok mögött? Tehát nem csak öt érzékszervünk van, hanem 12. Érted? És a további 7 érzékeléshez szükség lenne a harmadik szemnek a kinyilására. Tehát amikor az ember azt gondolja, hogy
De nézzünk a dolgok mögé. Vagy nézzünk a történések mögé. Vagy nézzük akár az ember mögé. Nézzünk amögé, hogy honnan származunk. És te, mint ember, hova tartasz? Neked van egy küldetésed. És az alapján élned az életedet, hogy a küldetésed ebben a küldetésed megvalósuljon ebben a földi létedben. És az mindenki tisztában lehetne a saját küldetéséből. Ebből indultam ki az elején. Hogy küldetés. És ha az ember nem a küldetése alapján éli az életét, akkor lehet, hogy olyan hülye lesz, mint te, aki abban éli ki a küldetését, nem a küldetését, az életét, mert a küldetéséhez azt se tudja, mi köze van, abban éli ki az életét, hogy leértékeljen másokat. Mert azt gondolja, hogy hát én azért születtem ide, hogy leértékeljek másokat. Hát apám, te olyan hülye vagy, mint a sötét éjszaka. Tehát, ha megnéznéd a küldetésedet, akkor nem az van benne, hogy másokat le kellene értékelned, ezért élsz. Senkinek nincs, még Hitlernek se volt negatív a küldetése. Nincs olyan ember a Földön, akinek negatív lenne a küldetése. Ahhoz képest elég sok negatív ember van. És miből tudja egy ember megállapítani ezt? Hát ha nem hiszel nekünk, menjél el egy számmisztikushoz. Oké? Egy numerológushoz. Más néven. És kérdezd meg, hogy mi a küldetésed. Jó pénzért meg fogja mondani. És kérdezd meg, hogy milyen feladattal, munkával tudnád legkönnyebben megvalósítani a küldetésedet. Jó? De úgy, hogy ne mondd el, hogy neked mi a munkád. És meg fogsz lepődni, hogy az a numerológus ugyanazt mondaná, mint amit mi mondanánk. Oké? És erre vagy gombot, minden embernek a numerológusok meg tudják mondani, hogy mi a küldetése, és milyen feladattal, munkával tudná leginkább beteljesíteni a küldetését. Illetve, hát beteljesíteni az azt jelenti, hogy egy olyan cél megvalósítása, aminek soha nincs vége. Tehát az a jó cél, aminek soha nincs vége. Mintha képzeld el, egy olyan autód lenne, amilyen önfejlesztő. És magától fejlődne. Érted? Tehát megvennél egy olyan autót, amely magától fejlődne. De te ilyen autót nem tudsz venni, csak olyat, ami magától romlik, tudod? Tehát magától fejlődne, vagy veszel egy lakást, és magától fejlődne a lakásod. Érted? Tehát nem kellene fejleszteni, hanem fejlődne magától. Na, a küldetés egy ilyen, hogy az fejlődik magától akkor, ha csinálod. Tehát ha az autóban ott ülsz és gondozod, foglalkozol vele, és akkor magától fejlődne a házad. Gondozod a házadat, és ma attól, hogy gondozod, magától fejlődne. Na, ilyen a küldetés, érted? A küldetésnek soha nincs vége, mert tud tovább fejlődni. Ezzel szemben te találkoztál célokkal, amit állandóan le kellett váltani egy következőre, ha megvalósítottad. Hát óriási különbség, hogy van egy önfejlődő cél, egy, minden embernél egy ilyen van, vagy vannak olyan célok, amit állandóan le kell cserélni, mert beteljesült. Szóval, gondold végig, nem jobb lenne egy olyan világban élni, ahol jobb emberek vannak?
hogy szeretett bolygó van. Azt mondanád, hogy ez utópia. De hogy utópia? Gondold végig. Van nekünk egy képzésünk, megmutatom. Majd utána visszatérek ide. Itt vannak a képzéseink, itt kezdődnek. Van 25 témánk, körforgásos alapon működnek a képzések, több év mire újra ismétlődik, de visszamenőleg meg lehet venni minden képzést, természetesen. Teljesen megfizethető áron, 200 ezer forint, de erről lesz szó, 200 ezer forint az értéke. Egyébként a használati értéke a tudásoknak felbecsülhetetlen, csak úgy mondanám. Mert ugye annak, hogy az életedben használod a tudást, azt nem lehet pénzben felbecsülni. De ha máshol kapnád meg ezeket a képzéseket, 30 óra képzést, biztos, hogy nem kapnál meg 7000 forint per óra alatt. Per óra alatt. Nálunk 12500 forint a 30 óra. Na és... Tehát körforgásba mennek, az első és legfontosabb képzésünk az etika coach képzés. A coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító. Egy szakma is a coach egyébként. Tehát az etika coach, ami azt jelenti, hogy ha egy ember képes tisztességet, becsületet, az etikát és az erkölcsöt hatékonyan használni, továbbá azt átadni másoknak is, ismeri az energiákat, el tudja érni, hogy legyen elég energiája, és ezekben másoknak is tud segítségükre lenni. Gondold végig, ha ezt a bolygón mindenki tudná, akkor szeretett kor lenne a bolygón. Ha csak ezt az egy témát a 25-ből mindenki tudná, és gyakorolná, és csinálná, a bolygón szeretett kor lenne, és nem lenne elnyomás. Oké? Okay? És akkor azt mondod, hú, de bonyolult, milyen utopisztikus az, hogy ezen a bolygón szeretett korszak legyen. Hát ez csak ezt az egy dolgot. Ez legutoljára hány hónapos képzésünk volt? 4 hónapos képzésünk volt. Először 1 hónapos volt, majd 2, aztán utána már 4. Jó, szóval 4 hónap alatt ezt el lehet sajátítani. Nyilván használni is kellene, nem elég az, hogy megtanulod, használni is kellene ezt, de ezt mindenki tudná használni ezen a bolygón, szeretett korszak, azaz aranykor lenne. Érted? Az, hogy az aranykor hogy fog működni, arról pontos tudásom van, nem elképzelésem van, tudásom, jó? Hogy hogy fog működni. Tehát nem egy elképzelés, az aranykornak létrejön, kell jönnie. Az azt jelenti, hogy akik ezt akadályozni fogják, azt ki fogják vonni a forgalomba. Mármint mit, hogy aranykor legyen a bolygón. Ezt kivonják a forgalomba. Ennyi. Jó, és a még legvégső terv az is, hogyha nagyon nem valósulna meg az aranykor, akkor ez a bolygó útba van. Oké? Okay? És ha valaki kitalálná azt, hogy a naprendszer az úgy van fölépítve, hogy egy bolygó hiánya fölborítana a naprendszert, akkor mondanám neki, hogy a Mars és a Jupiter között is volt egy bolygó, amely föl lett robbantva, és nem borult föl tőle a naprendszer. Mert az anyag, az ott maradt a naprendszerbe. Az nem távozott el onnan. Jó? Maradjunk ennyiben. Tehát az egyensúly attól nem billen fel. Szóval, menjünk vissza. Tehát egyáltalán nem utopisztikus, hogy aranykor legyen, és annak 2035-re létre kell jönnie.
És hol tartottunk? Mindjárt oda megyek, már túltekertem. Itt van. Na most, és miért csak a PPH? Miért nem választottak ki erre más szervezetet? Kik? Fentiek. Rajtam keresztül választották ki ezt a szervezetet. Ez tény, mert ugye ezzel kapcsolatban én kaptam látomást. Mert csak a PPH-nál van meg ehhez az előélet, a tudás, a tapasztalat, a módszer, a segítség, az emberek és az etika. Másnál ez nincs meg. Valami hiányzik. Ennek kell meglenni. Jó? És ez itt megvan. Máshol nincs. Ezért nem tudod másholnan megszerezni azt a tudást, ami neked ahhoz kell, hogy boldogulj az életedben. Jó? És hát ha az ember úgy működik, vagy úgy működne, hogy jobbá teszi magát, akkor úgy kellene jobbá tenni, hogy tudjon ebben segíteni másoknak is. És akkor nézzük, mit teszünk. Megmentjük az embereket, és ezáltal az emberiséget. Ez nem egy elég nemes feladat. Mondj már ennél nemesebb feladatot, mint az emberiség megmentése, és azon belül az emberek megmentése, mert úgy van, hogyha az embereket megmentjük, akkor megmentjük az emberiséget. Mondj már ennél nemesebbet. Nincs. A proféciák szerint a magasabb rendű tudás ez idő tájt a Kárpát-medencéből kiindulva jut el az emberiség számára. Jövendőlés, proféciák magyarul, jövendőlés. Ha te is jó embernek tartod magad, neked is aktívan kellene tenned azért, hogy szabad, boldog életed legyen, és hogy jobb világunk lehessen. Tehát, hogy ne csak neked legyen szabad, boldog életed, hanem másoknak is. Tehát a környezetedben az emberek nem szabadok, nem boldogok, akkor te se tudsz az lenni. Tehát nem akarnál élni egy jobb jövőben? Ugye ezt nem gondolod komolyan. Mi lenne fontosabb annál, mint hogy tegyünk azért, hogy jobb világunk legyen? Mi? Hát gondold végig, hova jut ez a világ, ha így megy tovább? Hát ez csak a vak nem látja, hogy katasztrófába torkolik az egész. Az egész emberiség pusztulását és a bolygó pusztulását idézi elő. Ez a fajta romlás, ami itt van. És ez az elbutulásnak, elhűlésnek köszönhető, érted? Szó szerint. És ehhez minden embernek törekedni kell a szellem és a lelki fejlődésre. Mert mindenkinek ez a földi küldetése. Mindenkinek. Ez benne van a küldetésedben. Minden embernek. Még Hitlernek is benne volt a küldetésében. Jó, tehát gondold végig, hogy az a legfontosabb dolog az életedben, amit csinálsz? Hát ha PPH-s vagy, akkor igen. De ha nem vagy PPH-s, akkor az a legfontosabb dolog? Nem az lenne a legfontosabb dolog, hogy az emberek túléljenek olyan szinten, hogy jól érezze majd a jövőben mindenki magát a saját bőrében? És ha van egy mai világban, van egy nagy válság, akkor azon gondolkodnak, nem azon, hogy minél jobban érezzék magukat, hanem azon gondolkodnak, hogy mire kössem föl magam. Érted? Hát egy ilyen világban élünk.
Hát a jó világ az azt jelenteni, hogy az emberek jól érzik magukat a bőrükbe, és eszükbe se jut soha olyan gondolat, hogy minek élek. De jobb lenne meghalni. Értitek? Tehát a világért, ha jó emberek nem tesznek semmit, rossz eluralkodik a világunkon. Tehát ha te úgy érzed, hogy te jó ember vagy, akkor itt a helyed. Ha nem úgy érzed, hogy jó ember vagy, akkor el fogsz pusztulni. Fentiek tesznek arról, hogy ne sokat árts majd a jövőben. Jó? No, hát várunk benneteket szeretettel, ha te azt érzed, hogy jó ember vagy. Tehát épp itt az ideje, hogy kinyisd a szemedet. A harmadik szemedet. Hogy felébredj, érted? És ha felébredtél, várunk szeretettel. Köszönöm szépen a figyelmeteket, visszaadom a szót. Házigazdáinknak szeretlek benneteket, sziasztok! Szeretném megköszönni vezetőnknek, Szabadcsik Miklós mesterkócsnak ezt a rendkívül érdekes képzést. Az életem egyik legjobb döntése volt, hogy csatlakoztam a PPH-hoz. Azóta az életemben több pozitív változás is történt. A legfontosabb talán az, hogy valódi célja, értelme lett az életemnek. Megismertem az életküldetésemet, és ezzel kapcsolatban rendkívül fontos, hasznos dolgokat, amiről korábban igazából semmit nem tudtam. És ma már azon az úton is haladok, amiért megszülettem. Ezáltal egy teljesen más, fényévekkel jobb minőségű, sokkal boldogabb életet tudok élni, mint előtte. Sőt, ezekben már másoknak is tudtam segíteni. Ezáltal hozzá tudtam járulni, hogy egy sokkal jobb világban éljünk, ami egy rendkívül jó érzés, amit kívánok, hogy minél többen tapasztaljatok meg. Nekem nem az életem egyik legjobb döntése volt, hanem a legjobb döntés. Tudom, hogy aki még itt van és néz minket, ő valószínű, hogy az egóját jobban tudja kordában tartani, mint az, aki már régen elköszönt tőlünk az előadás alatt. Én tudom, hogy egy kicsit ez így furán, nem találok most más szót, fog hallani, de én az életemben a leghálásabb a Szedlacsik Miklósért és a feleségért vagyok. Hogy én ezt miért mondom, azt te is meg tudod tapasztalni. Én hiába mondok most neked akármit, nem ismersz, nem tudsz rólam semmit, nem ismered úgymond az életemet, honnan indultam. Gyere ide és tapasztald meg, hogy miért mondom én ezt ezek után. És miért mondom azt, hogy az a legjobb döntés volt életemben, hogy a PPH-hoz csatlakoztam. Most mondhatnád arra azt, hogy hát a legjobb döntés az, hogy mondjuk gyereket vállalunk, vagy férjhez megyünk, vagy ilyesmi. De mit érek én azzal, hogy férjhez mentem, ha nem tudok bánni a párommal? És egy házi sárkány vagyok, és nem tudom belőle azt kihozni, amit kellene egy nőnek a férjéből kihozni. Mit érek azzal, hogy van két gyönyörű gyermekünk, ha tudatlan vagyok, és nem tudom őket helyesen nevelni? Nevelek belőlük olyan felnőtteket, aki egy ilyen elnyomó lesz, akiről most a mesterünk beszélt. Mit értem, mert már nem is tudom munkahelyen, de mit értem azzal, vagy mit érünk azzal, hogy van egy munkahelyünk, és rabszolgák vagyunk, és a legtöbb munkahelyen nincsenek is megfizetve az emberek. Éppen annyi a fizetés, hogy hónapról hónapra élünk, aztán se tartalék, semmi egyéb extra. Akinek meg magas fizetése van, ugyanúgy rabszolga, aki több pénzt keres.
tök mindegy, ugyanúgy rabszolga. Hiába tud megengedni magának több mindent. És én írtó hálás vagyok. El nem tudom mondani, milyen hálás vagyok azért, hogy a mesterünk ezt a rendszert így építette fel, mint ahogy ez van. Mert soha nem szerettem a munkahelyet, és nem azért, mert büdös a munka, nem szeretek dolgozni, hanem mert éreztük azt, hogy mi ott nem vagyunk szabadok. Nem, egy kín szenvedés volt minden reggel felkelni és elmenni a munkahelyre, amit igazából nem is szerettem csinálni. És itt van előttünk ez a csodálatos lehetőség. Kérdezik sokan, hogy miért ezért fizetni. Hát eleve az, hogy az etika, a csere, annak meg kell lenni. A másik az, hogy egy ilyen csekély összeg, ami az első hónapban 19.700 forint, a második hónaptól 12.500 forint a havi tandíjunk. És ezt elmondta a mesterünk, és mindannyian elmondjuk, hogy felbecsülhetetlen az értéke ezeknek a képzéseknek, ezeknek a módszereknek, amiket itt tanulunk és itt kapunk. Hát olyan élethelyzetek vannak itt nálunk, olyan emberek jönnek, akik csak ámulunk, hogy miket mesélnek, hogy miken mentek keresztül, és a mester segítségével csodálatos életük van. Teljesen megváltozott az életük, holott reménytelen, kilátástalan helyzetük volt. Meggyógyultak emberek, sorolhatnám, párkapcsolat helyre jött. Mi valószínű nem is lennénk már férj és feleség, hanem nem segít nekünk a mester. Sőt, biztos. Egyetértek. Igen. Hát gondolkozzon el. Bocsánat, csak annyit, hogy valószínűleg többen is be tudnának erről számolni itt nálunk. Hát be is számolnak többen erről. Hát így van, végig körülnézünk a környezetünkben, ismerősök, család. Borzalmas, siralmas a helyzet, amilyen hangulatban vannak az emberek, és mennek tönkre párkapcsolatok, az egyik itt csalja egymást, a másik ott, és azt hiszik az emberek, hogy majd a másikkal jobb lesz. Nem lesz jobb. Nem, mert ugyanúgy vele is azt fogod tenni, amit az előző pároddal, ha nincs tudásod, és nem tudod, hogyan kezeld a párod. És ez minden élethelyzetünkre érvényes, vonatkozik. És itt minden élethelyzetre megkapjuk a módszereket, a megoldást, hogy helyesen tudjunk cselekedni. És még egyszer el nem tudom mondani, hogy azt a hálát, amit érzek, hogy itt lehetek, és ilyen csodálatos közösségben tevékenykedhetek, és egy ilyen csodálatos, nemes cél, feladat van előttünk, amit úgyis véghez fogunk vinni, ha törjük, ha szakad. Nem fogunk semmi ilyen elnyomásnak megalázkodni, vagy nem, nincs elnyomás, nekünk ilyen nem létezik. Mi tesszük a dolgunkat, és kész, minket megállítani senki nem tud. Hát igazából a mai napra ennyit szerettem volna, hálásan megköszönjük azt a megtiszteltetést, hogy a mai nap házigazdái lehettünk, és ma csodálatos elismerésekben volt részünk, és csodálatos érzés volt átadni ezeket az elismeréseket. Hát csodálatos nap volt, és nagyon köszönöm. Csak ennyit tudok mondani még így a végére. Köszönöm. Akik kitartóan itt tanulnak, mindenki arról számol be, hogy jelentősen jobbá vált az élete. Azt javaslom neked is, hogy ne halogass, kezd el a Nyílt Akadémiánál tanulásodat most, és biztos, hogy te sem fogod megbánni, mint ahogy mi sem, és még itt rengetegen mások sem. Minden szerdán és vasárnap este havonta átlagosan 30 óra képzésünk van, havi 200.000 forint értékben, de mint már említettem, ennek felbecsülhetetlen az értéke. Kapsz a mindennapokban használható ember- és életjobbító képzést, de ez nem 200.000 forint, mert ebből szokott félreértés lenni, csak annyit érne a mai piaci árak mellett.
nálunk csak az első hónap már említettük 19.700 forint, második hónaptól már csak 12.500 forint per hó a tandíj. És ráadásul most ingyen kapsz emellé egy szabad életet eredményező jövedelemszerző lehetőséget is, amiről elkezdtem beszélni, csak nem fejeztem be, hogy ugye mi már ebből élünk. Hála Istennek megtetjük azt, hogy nem járunk munkahelyre, hanem az itt felkínált lehetőséggel éltünk, és a befizetett tandíjak nagyon nagy százalékát visszafizeti a Szedlacsik Miklós azoknak a szervezőknek, akik tesznek azért, hogy minél többen legyünk, és minél több embert segítenek ahhoz, hogy bekerüljenek az aranykorba. És igen, anyagi világban élünk, ezért szükségünk van a pénzre. És ha nem lenne ez a rendszer, itt nálunk, akkor most miből élnénk? Honnan szereznénk pénzt? És így igazából nem egy munkahely, de mondjuk azt, hogy munkahely, de ez a világ legjobb munkahelye. Mert itt ezen a munkahelyen szabadok vagyunk. Akkor dolgozunk, amikor éppen beosztjuk az időt magunknak, amikor éppen szeretnénk. Egyre több anyagiakhoz juthatunk, nyilván a munka egyre több munka függvényében. És hát igen, nagyon hamar elérhetünk egy szabad életet. És fontos, hogy egy boldog szabad életet. Ha megteheted, próbáld ki 3 hónapra a tudást, a 3 hónap most csak 44.700 forint. Hogyha úgy látod, hogy érdekel az ajánlatunk, örülünk, hogy részvételeddel megtiszteltél minket, és várunk szeretettel. Megkérlek titeket, hogy a kitöltött felismeréseket és a kitűzőket a teremből kifelé menet adjátok le Mariannál. Amennyiben bármilyen értékes gondolatod lenne, akkor arra kérünk, hogy erre a felismerés lapra írd le, amit itt találsz elől. Ne hagyd elveszni az értékes gondolatokat. Még egyszer hálásan köszönjük Szedlacsik Miklósnak, hogy a mai nap házigazdái lehettünk. Köszönjük mindenkinek, aki részt vett a mai napon, és szeretetével támogatott minket. És mindenkinek nagyon jó utat kívánok, és nagyon-nagyon sok sikert. Tudjátok, augusztus, 8. hónap, sikerhónap. Úgyhogy kívánok mindenkinek nagyon-nagyon sok sikert erre a hónapra. Szeretünk benneteket, sziasztok! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen mindenkinek!